Andinak el kell küldeni. Most élvezett el. Vagy még nem? Azt akkor... Szegény. Most ki van fáradva. A nő meg csak fizél. Az meg csak fizél. Henyél. Az nem csinál semmit, az csak henyél. Mindegy zsák. Most nem várhatod ettől a lovakoljon. És valami nedvot folyik. Akkor ez már csak utójáték. Innen is veszed, ilyen nedv folyik, látod. Nem látszik pont a levéltől. Bazd meg, mekkora töke van, én láttam. Azt a rohadt. Vagy ez mi ott? A lábát elnéztem, hogy... Gondolom. Hát ez nagyon. Azt a röhögni, mert mozogok. Az a töke ott, bazd meg, vagy mi az ott? Most komolyan. Látod te? Pihenj egyet, fiam. Bazd meg, hogy löködi. Oda néz, hogy löködi. Ott a töke. Az a töke. Ott a töke. Látom a tökét. Baszd meg, mekkora töke van, hát nem gondoltam, hogy ekkora van. És rendesen folyadék jön ki belőle, nagyon durva. Egyébként azt tudod, hogy a kamera hangot is vesz? Tudom. De legalább most már nem tudjuk letagadni, hogy ezt nem kivágtuk valamiből, hanem ez tényleg Azért. az. Jézusom, most már én is látom. Baszd meg! Ugye? Az nagyon durva, de földes lett a farka. Hát az majd... Lenyalja neki a csajunk. Azt a kurva. Szegény mit szemben, jó, valami lesz már.